A 95. Zsoltár. Jöjjetek, újjongjunk az Úrnak, örvendjünk a mi szabadító Istenünknek. Járuljunk az ő arca elé hálaadással, és zsoltárokban vigadozzunk neki. Mert nagy Isten az Úr, és nagy király ő minden istenek fölött. Mert az ő kezében vannak a földnek mélységei, és a hegyek magasságai az övék. Mert övé a tenger, és ő alkotta azt, és a szárazföldet az ő kezei formálták. Jöjjetek, imádjuk, és boruljunk le, és hajtsunk térdet az Úr előtt, ki minket alkotott, mert ő a mi Istenünk, és mi az ő legelőjének népe, és kezének bárányai vagyunk. Bár hallanátok ma az ő hangját, meg ne keményítsétek szíveteket, mint Meribában, Massza napja szerint a pusztában, ahol megkísértettek engem atyáitok, próbára tettek, bár látták a műveimet. 40 éven át bántott engem ez a nemzedék, és megmondtam, tévejgő szívűek népe ők, és nem ismerték meg az én utaimat, ezért megesküdtem haragomban, nem fognak bemenni az én nyugalmamba. A 96. Zsoltár. Énekeljetek az Úrnak új éneket, énekeljetek az Úrnak egész föld. Énekeljetek az Úrnak és áldjátok az ő nevét, hirdessétek napról napra az ő szabadítását. Hirdessétek a nemzetek között az ő dicsőségét, minden népek között az ő csodáit. Mert nagy az Úr, és igen dicséretes, félelmetes minden istenek fölött. Mert a nemzetek összes istenei semmik, az Úr pedig az egeket alkotta. Méltóság és szépség az ő színe előtt, hatalom és ékesség az ő szentélyében. Adjátok meg az Úrnak népek családjai, adjátok meg az Úrnak a dicsőséget és a hatalmat, adjátok meg az Úrnak az ő nevének dicsőségét. Hozzatok áldozatokat, és lépjetek be az ő csarnokaiba. Imádjátok az Urat szent ünnepi díszben. Remegjen meg arcától az egész föld. Mondjátok a nemzetek között, az Úr átvette az uralmat. Mert megerősítette a föld kerekségét, és az meg nem inog. Meg fogja ítélni a népeket méltányosságban. Örvendjenek az egek, és újjongjon a föld, zúgjon a tenger és annak teljessége. Örüljenek a mezők, és minden, ami azokon van. Akkor majd újjonganak az erdők minden fái az Úr arca előtt, mert eljön. Mert eljön ítélni a földet. Meg fogja ítélni a föld kerekséget igazságosságban, és a népeket a maga igazságában. A 97. Zsoltár. Az Úr átvette az uralmat, újjongjon a föld, örvendezzen a sok sziget. Felhő és homály van körülötte, igazságosság és ítélet az ő trónjának alapja. Tűz jár ő előtte, és meggyújtja körös körül az ő ellenségeit. Villámai megvilágították a földkerekséget, látta, és megremegett a föld. A hegyek, mint a viasz, megolvadtak az Úr arcától, az Úr arcától az egész föld. Hirdették az egek az ő igazságosságát, és meglátta minden nép az ő dicsőségét. Szégyenüljenek meg mind, akik faragott képeket imádnak, akik dicsekszenek a bálványaikban. Imádjátok őt, minden angyalai! Meghallotta és örvendezett Sion, és fölújjongtak Júda leányai, a te ítéleteid miatt, Uram!
mert te, Uram, fölséges vagy az egész föld fölött, nagyon fölmagasztalt vagy minden istenek fölött. Akik szeretitek az Urat, gyűlöljétek a rosszat. Ő maga őrzi szentjeinek lelkét, a bűnös kezéből kiszabadítja őket. Fény támadt az igaznak, és az egyenes szívűeknek örvendezés. Örvendjetek igazak az Úrban, és dicsérjétek szentségének emlékezetét. A 98. Zsoltár. Énekeljetek az Úrnak új éneket, mert csoda dolgokat cselekedett. Szabadulást szerzett magának az ő jobbja, és az ő szent karja. Megismertette az Úr az ő szabadítását, a nemzetek színe előtt kinyilatkoztatta az ő igazságosságát. Megemlékezett az ő irgalmasságáról, és a maga igazságáról Izrael házának. Meglátta a föld minden határa a mi Istenünk szabadítását. Örvendjetek Istennek egész föld, énekeljetek és ujjongjatok és zsoltározzatok. Zsoltározzatok az Úrnak citerával, citerával és zsoltárszavával, harsonával és szarf kürt hangjával, örvendjetek az Úr király színe előtt. Zengjen a tenger és annak teljessége, a földkerekség és mind, akik azon laknak. Tapsoljanak a folyóvizek, és velük együtt ujjongjanak a hegyek az Úrnak színe előtt, mert eljön ítélni a földet. Meg fogja ítélni a földkerekséget igazságosságban és a népeket méltányosságban. A 20. fejezet. Pompás dolog a bor, és habzik a sör. Aki ezeket élvezi, nem lesz bölcs. Mint az oroszlán ordítása, olyan a király rettentése is. Aki ingerli őt, vét a tulajdon lelke ellen. Becsület az embernek elkülönülni a perlekedésektől. Az ostobák azonban mind beavatkoznak a veszekedésekbe. A hideg miatt nem akart szántani a lusta, nyáron tehát koldulni fog, és nem adnak neki. Mint a mély víz, olyan a tanács a férfi szívében, de a bölcs ember kimeri azt. Sok embert neveznek irgalmas szívűnek, hűséges férfit pedig kitalál. Az igaz, aki a maga egyszerűségében jár, boldog fiakat fog maga után hagyni. A király, aki az ítélőszékben ül, szétszór minden rosszat a tekintetével. Ki mondhatja, megtisztítottam a szívemet, tiszta vagyok a bűntől. A súly és súly, mérték és mérték, mindkettő utálatos az Úrnál. Törekvéseiből lehet megismerni a gyermeket, hogy vajon tiszták-e és egyenesek-e a tettei. A halló fület és a látó szemet mindkettőt az Úr alkotta. Ne szeresd az alvást, nehogy az ínség elnyomjon. Nyisd ki a szemedet, és lakjál jól kenyérrel. Milyen rossz, mondja minden vevő, és amikor elmegy, akkor dicsekszik. Arany és gyöngyök sokasága, és nagyon drága edény a tudós ajak. Vedd el a ruháját, mert idegen kezese lett, és az idegenekért védj tőle zálogot. Édes az embernek a hazugság kenyere, és azután kavicssal telik meg a szája. Tanácsok erősítik meg a gondolatokat, és megfontolással kell hadat viselni. Azzal, aki föltárja a titkokat és rágalmaz, és föltárja ajkait, ne közösködjél.
Aki átkozza atyát és anyját, annak mécsese a sötétség közepén alszik ki. Az örökségen, amelyért kezdetben sietnek, a végén nem lesz áldás. Ne mondd, megfizetem a rosszat. Várjad az Urat, ő meg fog szabadítani téged. Utálatos az Úrnál a súly és a súly.